Na, ez a fakanal. Ez a fakanal, ez a bogracs, ebben van marhahús, csülök, bab, magyarul mondva babgulyas. Marhahússal és csülökkel. Ez így szépen fő. Valószínű, jó lesz. Én nem részletezem az elejét, hogy mint, mert ízlések szerint és plafonok szerint. Tehát jövök ide tovább. Ehhez egy jó kis pálinka. Egy jó kis pálinka. Így, né? És egy jó kis sör. És akkor tovább megyünk, és akkor főzünk. Főzünk. Így készül a bográcsos. Így készül. Na, megtekerem. Így. És akkor így. És hozzáteszem 2013. augusztus 2-a. Link. Pirosabb? Igen.